Ne essük. Itt menj előtt. Apám elesett itt, ahol én is. De magad elé világíts, az csapán menjél, ne abban nagy hóba. Úgy menj, haladj. Olyan jó, hogy egy kapett futballoztunk valamikor. Ja, nyáron. Aha, olyan jó volt. Még azt mondom, hogy Peti most kidőlt. Ja, elég jóra arrasztottad. Akkor visszavisszük. Na. Nem akarta, hogy lugd a labdát, én meg oda kiállt, oda sikították, hogy Na gyere. Na, melyik felén kezdjük, jobb vagy bal? jobb. Elől vagy hátul? Elől. Akkor menjél az első kerékhez. Ide. És ide világítsa nekem, ide, jó? Ide, izé, fog. Ide világítsa nekem, jó? Megpróbáljuk valahogy innen jeget ki. Nagyon fogja az autót. Bement oda a jég. Ez már 2 napja itt van bent, csak ugye benne állt a garázsban az autó. Ezt hogy annyira fagyott, hogy nem tudtam kipucolni. Itt vagyok, segíthetsz, kipucolom. Azért volt ilyen lassú. Világíts ide egy kicsit, kerékhez. Szerkálom. Azért volt ilyen lassú. Igen. Azért jöttél ilyen lassan haza. Igen, mert nem akartam annyira. Arra én mekkora mondtam. Bassza meg, mi? Ide világítsa be nekem, egy szíves való alulról. Játék. Hol? Valahol hallottam. Ja. Na gyere ide a hátsó kerékhez. Ez a jobb kezem. Az a bal? De ide világítsa Ez most a nekem. jobb. Igen. Ide volt. Tudom, hol kezdjem meg. Jó. Annyira tele van. Hogy nem tudod kitakarítani? Ott van, majd megnézzük a videót. Aha. Ide bevilágítsál nekem kornékba. Hogy? Azt a mekkora ég van. Jó, van benne bőven. Még hónapra sem fogunk végezni. Dehogy is nem. Hát az segítek? Épp az hívtalak ki, hogy segítsél nekem. Mert nem tud, mert akkor mindent egyedül aztán mindent majd le fogsz dobni a kezedből. Az is lehet. Hogyan? Jó, látod? A piszak jég. Nem is jég, hanem a hó, ahogyan. Rá van oda fagyva. Ide világíts, létszes. Azt a jóról van tapadva. Aha. Pedig nem tapad a hó most. Hát már rá van fagyva, tudod. Tényleg a sok hidegtől oda volt fagyva. Bizony. Most már valami lesz. Ha nem fogod kijönni, akkor valamivel másikkal kell. Kijön. Világítsál ide, egy szíves. Hogy? Azt a... Nagyon oda fagyott. A végén még egy hajszárítót kell idehoznunk, hogy megmelegítsük. Nem kell az ide. De akkor is. Cseréljünk helyet? Ide gyere, ide. Ki ugott a Peti? Nem tudom, valaki ugat. Oda világítsál, egy szíves. Hallja a kezem. Hogy? Miért álltál meg? De majd később még lehet, hogy kell mennem. Hova? Ide is világítsa nekem? Hova kell menned? Tudom. Miért? Kornél, nem látok. De még hova menned volna? Csesztreg. Miért? Jó, az a tefél. Miért kellene ma este Csesztegre menned? Ismerősömet lehet haza kell vinnem. Mikor? Na majd éjjel valamikor, majd ő telefonál, hogy oda. Kocsinak a hátulja. Aha.
Fasza, gyere! Erre megyek. Ide? Ja, hátsó kerékhez. Azt a keményít is. Aha. Arra egy bőven. A siklomódnak kezdjen meg. Gyere már ki onnan. De miért kell menned Csesszlegre? Tessék? Barátodhoz. Micsoda, hogy? A Balatonról miért Csesszlegre este kell menned? Mert máma van, jaj, máma van tudod szilveszter. És máma kell menned étem este, mert sokáig tart. Igen. De nálad fogok aludni. Jó. Ezt nem tudtam szedni. Ja. Látod? Oda világítsa be nekem? Vagy. Ó, basszus, itt mennyi van. Tényleg, basszus! Ezt még sosem fogjuk kiszedni. Ahogy is. Muszáj lesz, hogy kijöjjön. Ott is van. Tudom. Végül még ki kell szedni a kocsinak a kerekét. Azt azért talán nem. Túl sokáig tartana. Kereket azért nem veszem le. Világíts ide be nekem? Szuper. Végre kijött. Mi az a nagy darabon leesett? Majd most bemegyünk, aztán megnézzük, hogy videóztuk. Megnézhetik? Jó, még meg akarom. Jó van. Basszus. De sokáig lesz ez a videó. Hát. Na végre. Osztom a kosart. Még van itt. Neked nem fázik a kezed? Jaj, nem. Nekem. Ott is van. Tudom, azért jövök át ide. Van az zubba. Ide világíts, hogy lássak. Én is ott. Meg lámpa nélkül is látom. Jó, neked. Na, szemüvegben vagyok. De hogy... Akkor ne világíts ide. Jó, de várjál, hogy próbáljak ki. Na, próbáld. Én is látom még. Jó, neked, én nem. Világíts ide, légy szíves. Bekapcsolom, várjál. Szuper. Na, nincs sok. Kék az autó. Ha oda világítok, akkor világos autó. Aha. De levideóztam. Gyere ide. Jó, megyek. Jaj, csak ez van vissza. De világíts az elejéhez. Azt az sok van ott. Még ilyen bőven. Még több, mint ott. Júj! Ezt a hangot meg sem hallgatnám. Ott még van, de bőven van ott. Bizonyám. De sok. Ne a szemembe világíts ide bele. Úgy. A szemembe világítasz, nem látok semmit. Akkor csak annál rosszabb lesz. Bizony. Nem látsz. A kezedet látom. Minden kettő teszteleket csinálnom. Ügyes vagy, azért hívtalak ki tégedet. Az, hogy arra, hát hogy mekkora van ott. Világítsa be ide nekem, Kornéka? Még van egy kicsi. Az már nem sok. Az már egy nagy nulla. Igen. Jó, már egy kicsit. Ó, bazd meg. Mi van? Mi? Mi van? Ide világítsa? Ó, mi van? Most itt is van. Hát látod. Hát ezt nem is kéne nagyon bántanom rajta.
majd legközelebb. Majd holnap, vagy valamikor. Ne sokáig maradjunk itt. Jó, mindjárt megyünk. Majd holnap elintézzük, rendben? Mindjárt megyünk, várj egy kicsit. Holnap majd elintézzük. Pillanat. Jó. Arra a kurva anyját nem találom. Gyere, hát, hogy másik oldalra. De amikor világosabb lesz, akkor majd eltalálod. Gyere, világítsa. Kicsi van csak rajta. Ó, van az a gafér rajta. Jó, szuper. Gyere, menjünk fel. Világítok. Hát én legyek elő, mert én világítok. Jó, menjünk. Hát videózok. Ja, itt. Mi van? Elfáradtam egy kicsit. Én is. Nekem meg a nagy ujjam majdnem megfagy. Képzeld el. Ott megy. Felé papa.